Figyelem! Az első futam nem hivatalos megfási sorrendje. 6-os, 1-es, 9-es. Csak
Tisztelt közös! Hangosan tessenek szóból végzen a zenét, nem sikerül eddig lekapcsolni.
Figyelem, az első fogalmazhatója. Első a 6-os, Titus Livius. Második az 1-es, 9. Harmadik a 9-es, Charles. A győztes útelemetről 1-8-17-es rész 5-10 másodperc. A győztes út mutatója a Győri Részletek.
milyen akciókat csinálni. Ismét zárt tolomlás következik, eddig mindkét csapat jól tudta ezt a játékot alkalmazni, tudták saját labdáikat szerezni, most lássuk, hogy van-e valami változás benne, vagy továbbra is a megteszi valamit adsz hozzá a másik. Tehát a zöld 9-es újítja a labdát, zárt tolomlás kezében. Szerintem játékosok ezt a játék fontosságát, a játék az a mérkőzés órán, és ideig a szabadtalan és sokat szeretnék elhozni, Csárlók és 10 perces kiállítás, 12-es játékos kiállítás. És ismét próbálkozott a nagykörülés, 40-42 méterrel tanulva szemben, második
Megelőztes tökéletes kihúzás az oldalon a túra, és most már a Szeged 22-es oldalán következik a nagykörös bedobással. Ember előnyben, tehát 10 percig próbálhatják végigjutni a labdát a célterületre. Az állás egyelőre tovább is 7-0 a Szeged csapatban. A játék azért úgy ítélte meg, hogy egy pártas volt a bedobáshoz, az bedobó fölcsúval nem közé helyekezik a labda, hanem kicsit oldalra, aztán a szabályok állandóan a szegedi csapattól az átalakulással. Ugyebár ez a bronzmérkőzés megegyezik a tavalyi bronzmérkőzéssel, hogy ugyanez a két csapat megérkezett a akkori harmadik helyét, ott egészen a 60. percig felfelment a csapat, és a végén sikerült a Szeged maga felé fordítani a mostani bajnoki kihívásban ez a két csapat egyszer találkozott egymással, Nagykörösön, a harmadik mérkőzésen 2 ponttal az utolsó percekben lett a Nagykörös, és karrierjük folyamán először sikerült nekik legyőzniük a szegedi alakulatot. Na náhogy most aztán a Szeged vissza akar vágni ennek az alapszakasz mérkőzésnek, és mindenképp megmutatni, hogy mégis neki jár ez a bronzmedál. Úgyhogy innen folytatódik a mérkőzés, mindkét csapat továbbra is gyűri egymást.
Ismét csak büntető, földön játékért elvette a labdát a játékvezető a Szegedtől, és a zöldeknek adja a labdát. Az eddigi játékok folyamán érdekesség, hogy mindkét csapat a centereknél próbálkozott az áttöréssel, és ott egyszer-egyszer sikerült is több 10-15 métereket haladni, pedig mindkét csapatnak eleme a tolongás játék. Most ezt a rúgást középre indította el a nagykörös, amiből visszafordít térnyerő rúgással a Szeged. Egy kisebb technikai hiba, és újra a szegedi a labda, hiszen előrejtés történt. Újabb zárt tolongás. A mérkőzés eddig jellemzi, hogy zárt tolongás váltja a bedobással, a bedobás a zárt tolongással. Az igazi futójáték még nem sikerült, hogy kialakuljon, de küzdenek a fiúk továbbra is azon, hogy ez sikert hozzon számukra, és valaki áttörje ezt a védővonalakat. Megint szükség van elbeszélgetni a csapatkapitányokkal, hiszen sok a játék megszakítás, sok az olyan szabálytalanság, ami a játék gördülékenységét akadályozza, ezért a játékvezető figyelmezteti a csapatkapitányok által mindkét csapatot, hogy törekedjenek a folyamatos játékra és ne gátolják a labda útját. Innen majd a pozícióval a Szeged döntheti el, hogy ezt a büntetőt milyen irányba kívánja tovább játszani. Ami a kapuval szemben 40 méterrel van, akár egy 3 pontos büntetőt is megér, vagy pedig az oldalvele kirúgva a támadó harmadban tudnak majd bedobással újra játékba lendülni. Megszületett a döntés, 3 pontos büntetőrúgás próbálkozása alakú kapunak a tetejébe kell jutatni a labdát, és ezért további 3 pontot írhat majd a szegedi csapat, ha sikeresen berúgja Teisehofer. Figyeltük a partjelzőknek az ászlát, nem emelkedett a magasba, az azt jelenti, hogy sikertelen a próbálkozás. 22-es drop kirúgás következik a zöld honfoglalók nagykörös térfeléről.
le a kalappal a csapatokkal, hiszen a Szeged nagy nyomást helyezett most a honfoglalókra, több hullámos támadással törte magát előre, de a végén megint csak egy buta szabálytalansággal elvesztette a labdát, és a honfoglaló tud felszabadítani. Újabb erőpróba, tehát a 8 játékosokra van a hétben, van a kiállítás is. Összekapaszkodva újra tolong egymás, és a labda fölött próbálja a másikat legyűrni. Sok energiát áldoz a Szeged arra, hogy sikerüljön újabb pontot szerezni, de megint egy technikai hiba, és megint a védekező harmadban a Nagykörös sikerül, hogy megakadályozza a labdát. Újra ők tehetik be az ártalongásba, és menekülhetnek ki a védőzónából. Remek 8-as indulás, és meg is van a labda, a Nagykörös tovább vezetheti a támadást, és próbál játszani, de egy kis figyelmetlenség sokba került, hiszen elvesztette a labdát, most pedig a Szeged hozhatja újra ismét előre a labdát a zártolongás segítségével. Szűk helyen szoros játékkal próbálkozott a Szeged, hogy áttörjön, és már majdnem a célterülethez esett be az utolsó pillanatban, viszont visszaszorította a védő, és meg is szerezte a labdát, és egy menekülő rúgás következően a szegedi szélső éppen, hogy kilépett a oldalon, ezért megint oldalbedobás következik, itt megfordul a Nagykörös, hogy megszerezhesse, biztos legyen számukra, tudjon belőle labdát kapni, és továbbra támadást kihozni, hogy meneküljön ki innen a védő zónából.
nem sikerül a Nagykőrösnek a kiszabaduló művelet. Hiába volt egy hosszú nyílt oldalra való rúgás, az sem talált célt, visszahozta a Szeged, de még odaért újra a Nagykőrös, és visszaszerezte a labdát, de megint csak egy technikai hiba, egy újabb előrejtés, és még mindig ott maradunk szinte az ötösükön. Egy zárt tolongás következik, egy nagyon jó pozícióba került ezáltal a Szeged, hiszen 5 méterre vannak a célterülettől, hogy újabb pontot szeressenek. Most kell a buzdítás, hallják a játékosok, tessék. Játékvezető szeme mindent lát, ismét előrefele gurult a labda egy kézről, és újabb zárt tolongást vezényel, ezúttal inkább a térfélhez, közepéhez, majd hogy nem szembe a kapuval, így osztott támadást is lehet hajtani a szegedi csapat számára. Korlátáron nagyszerű egyéni mutatványa révén kiszabadult végre a Nagykőrös, megszerezte a saját rúgott labdáját, és ebből már is szélesen tud támadni a Nagykőrös. Nem sikerült fölgyorsulni, a jó védekezés megállította a felső rohamot. Rövid szűk passzal próbálkozik a Nagykőrös, de nagyon kemények a szegedi legények. Ez a támadás is megállt. Viszont ott, mint a Luk kínálkozott volna, a pálya közepén járunk, és még mindig Nagykőrösi kézen a labda. Az átlöbbölő rúgásra rosszul helyezkedett a két szegedi hátsó védő, és szinte össze is futottak, egyikük se kapta a labdát, még a potyaként odaérkező nagykőrösi játékoshoz utolsó 20 métert már szinte bekocogva juttatta be a célterületre a labdát. Így 7-5-re alakult az állás. Jár a 2 pont a sikeres utolórúgás követően. Május elejé időben meglepően magas hőfok várta itt a játékosokat, és a pályán azért már látszik rajtuk, hogy szomjaznak. 40 perchez közeli játékidővel már mindkét csapaton bőven fogyasztottak italt, hogy ivóvízzel pótolják, de még bírják az első félidőt.
magabiztos játéka jön előre a Szeged, szépen megy kézről kézre a labda, és cselezések után már bejutottak egész az ellenfél 22-esébe, és onnan még mindig tudnak tovább szőni folyamatos hullámokat. Mindent elsőprő mélyfogás megállította a szegedi áttörő játékos kísérletét. Ellenben a játékvezető ezt büntetőnek ítélte, hiszen szabálytalankodás történt a földön. Így ismét a Szeged előtt, meg gyors kezdéssel már is játékba lendül, de visszafújja a játékvezető a büntetőrúgást. Pályán történő ápolás sajnálatos, a 11-es számú játékos megsérült, jelezték a segítők, hogy itt cserére lesz szükség. Amíg áll a játék, addig a csapatok átbeszélhetik a taktikát, mind a védő oldalról, mind a támadó oldalról. Pontot ér a Szeged kedvenc játéka, amikor egyes nullás indulásokkal, sok-sok előretöréssel, rövid indulásokkal tuszakolta előrébb a labdát, és tényleg centiről centire tudott előrébb jutni, hiába védekezett áldozatosan a nagykörös, végül csak letették a labdát a célterületen mellől, újabb 5 pontot írtak a maguk táblájára. Így 12-7-re alakul a mérkőzés állása, közel a félidőhöz. Stejze-Hofer sikeres rúgásával 14-7-tel fordulunk a félidőre. Hamarosan folytatódik tehát a mérkőzés, 14-7, a gorillák, honfoglalók, bronzmérkőzés. Hajrá, minden bele fiúk, utolsó 40 perc, most adjátok ki magatokból, amit bennetek van. Lássuk, mit hoz nekünk a második félidő.
Hosszas támadással próbálkozott a nagykőrös. Sikerült is neki mind a két céllal megpróbálni a támadást, de végül elejét vette a Szeged ennek a támadásnak, és előrejtéssel megállítódott a játék, úgyhogy következik újra egy zárt tolongás. Aprócska sérülés, addig lehet egyeztetni a játékvezetővel. Egyébként a játékvezető Ausztriából érkezett. A kollega ebben a felfogásban vezeti a mérkőzést. Őket magyar oldalról Magyar Viktória, Baranyi Gábor és Jánosi Attila segíti. Ismét a Szeged ragadta magához a kezdeményezést, és áttolódott a játék. A nagykőrös térfelé a bedobással következik. 5 fős bedobóvonal, próbálják bejutatni a labdát, hogy tisztán a nagykőrösé, és jöhet a 3 támadás. Zömök fiúk támadtak itt a Szeged részéről, de a nagykőröshöz jutott a labda, de a játékvezető úgy ítélt, hogy ez szabálytalan volt, úgyhogy a büntetőrúgást az oldalon túlra juttatja a Tejzehofer Laci, és 22-es vonalról ismét bedobásra próbálkozhat a Szeged.
Lendületbe fordult a Nagykőrös, és a center poszton Horváth Áron tört át, aztán hosszan szélen játszanak tovább. És Imi szinte megállíthatatlanul 3 ember a nyakába, tovább menve labdát fölvette, és Tódani zuhanva a célterületre. 60 méteres támadás után ért el célt a honfoglalók, Nagykőrös. 5 pont a nevük mellett. 14-12 és jöhet a utalom. Ott a 2 pont. Ismét egál a mérkőzés állása. Hiába tört be nagy erőre Kovács Márk, lezuhant a földre és nem engedte el a labdát, így megfordult a játék és kifele rúghatja a labdát a Nagykőrös. Visszafújta a játékvezető az akciót, hiszen pártosnak ítélte a bedobást, így tolongással következnek a újra játékba hozni a labdát. Jönnek az első cserék, hiszen azért az első sorban brusztolnak a játékosok, és keményen bele kell állni egy-egy zárt tolongásba, illetve a második sorban is őrlődnek az erők.
elhagyta a labda játékteret, most pedig úgy tudják újra játékba hozni, hogy 22-es drop kirúgás következik. Ez azt jelenti, hogy a zöldek, a nagykőrös juttathatja a levegőbe a labdát, átrúgva a 22-es vonalat, dönthet úgy, hogy hosszan, átrúgja magasan a térfél közepe fele, vagy csak röviden. Most egy hosszabb rúgást láttunk kifele az oldalvonal fele, így viszont, hogy egyből kiment, ez azt eredményezi, hogy újra visszakerül a 22-n belülre a labda, és a Szegednek van joga ezt labdába hozni. És az ártolongás. Előbb már nagyon belejöttek a szurkolók, tehát ott tessék folytatni, hiszen a fiúknak szüksége van rá, főleg egy ilyen kemény zártolongásnál. Ez már legalább a 15. Kiszabadult a nagykőrös, de ismét egy kicsi apró baki. Előre esett a labda a kézről, újra zártolongás a Szegednek. Amíg itt tanácskoznak, addig elmondom, hogy mindkét csapat az alapszakaszon túltelve bejutott a legjobb 4 közé, és ott elődöntőt tudott vívni. Az Exiles ellen 41-29-es eredményt ért el a honfoglalók csapata, ami kiváló erőpróba volt számukra. Ezzel azt a jogot nyerte meg, hogy itt legyenek a bronzmérkőzésen. Sajnos a szokásos hiba, megint előrejtés, és megint zártolongás jön. Az pedig egyre jobban a Szegednek kedvez, hiszen egyre többször bizonyul erősebbnek ebben az zártolongásban, úgyhogy össze kell szedje magát a nagykőrös, hogy megtartsa ezt a szegedi erőt. Nem is sikerült megállni most a nagykőrösnek, egy büntetővel jön a Szeged, ami újra próbálkozik pontszerzéssel, hiszen a büntetőrúgást, ha állítottan rárúgja a H alakú labda felső részébe, akkor 3 pontot tud magáénak. Ezt most Tejzehofer megpróbálja, van rá 60 másodperce. Közben köszöntsük közösen a régi nagy duájának közül Bába Ferencet és Erdélyi Sanyika bácsit. Itt van köztünk, minden évben kilátogatnak hozzánk és megnézik a döntőt, de amúgy egész évben érdeklődnek a rögbi iránt. Az asszisztensek zászlójából jól látjuk, hogy ezt a 3 pontot megérdemelte a Szeged, így növelte
így visszavette a vezetést 17-14-re, bocsánat, tehát ez a pontos állás, 17-14. A rögbi egyik speciális eleme ez a bedobás, amit igazán gyakorolhatnak mai meccsen a fiúk, hiszen már ebből is a sokadikat látjuk. Itt annak van joga bedobni a labdák, aki nem tett arról, hogy elhagyta oldalt a játékteret a labda. Így a bedobó vonalban, ami egy 1 méteres sáv, be kell juttatni a labdát, amit megtehetnek magasan, vagy akár az ölébe dobva. Itt egy fair küzdelem árán most sikerült megszerezni a Szegednek, aki menekülve innen egy kirúgást próbál, de a szemfüles honfoglók játékos 2 méterre vonaltól megállította a 10-est, aki labdát is vesztett. És a játékvezető karjelzése azt jelenti, hogy célt ért el újra a Nagykőrös. Ez egy nagy hibának bizonyult itt a kísérletezgető játékosok, nem tudta új oldalra kirúgni a labdát. Lekapcsolták, leblokkolták, és a labda is elveszett, úgyhogy ha jól láttam, Pintér Béla szerezte ezt a célt a honfoglalóknak. 19-17 most jelenleg az állás. És 2 pont! Újabb és újabb és újabb cél a Nagykőrösnek. 26 pont a nevük mellett. Elaludt a szegedi hátsó alakzat, és a rúgott labdát nem sikerült összeszedni. Innen pedig már szinte sima út volt a célterületig eljutni a nagykőrösi közönség extázisban.
az újabb sikeres jutalomrúgással már is 28-17 az állás a Nagykörösi Honfoglalók Rögbi Klub javára. Ismét egymásnak feszülnek a felek, megint zártolongás következik. Megint egy apró technikai hiba, az a fránya előrejtés okozza ezt a sok megállást. Ezúttal a Szeged lendület támadásba. Egyre hangosabb ez a nagy körösi taps. Hallgassuk a szegedieket is, hogy bíztatják a sajátjukat. Amíg egy pillanatnyi szünet van, egy sérülés ápolás, addig elmondanám, hogy a Szeged alapszakasz negyedikként jutott be a play-offba, ahol az első helyezett Esztergom ellen kellett pályára lépnie az elődöntőben. Ott 64-31-es pontgazdag mérkőzésen voltak túl 2 héttel ezelőtt a felek. Az oda kilátogató nézősereg igazi rögbi csemegét láthatott, hiszen mindkét oldalról rendkívül szép támadások alkották a mérkőzést, folyamatos játékkal, pontgazdag teljesítménnyel. Most a Szegednek ezt a pontot érő akciókat kellene újra elővennie, hogy eljusson a nagykörösi célterületre. Próbálkozásuk egy zártolongással folytatódik. Zártolongásból egy rövid oldali megindulás a szélsőt juttatta előnybe, de egy önfeláldozó védőmunkával Tejzehofer kijutatta a játékost az oldalvonalon túlra. Bedobás a Szegedé. Szabad dobást ítélt a játékvezető, 15-ösről már is megkezdte. Barna után már Napai Dani ment előre, ütközött keményet. Szélesen próbálkozik a Szeged.
Ez bizony már a sokadik hiba, hogy elveszi a játékvezető a labdát, a földön fekvő játékos nem engedi el időben, nem érkezik oda a támogatás, így újra a nagykörös dominálhat. Közben addig információkat elárulok, hogy 4 órakor a 2024-es év díjazottjainak a ceremóniára kerül sor itt a játékos kijárón, ahol a tavalyi évben egész az utánpótlás korosztálytól a felnőtt korosztályig minden játékosnak az elismerését átadja a Rögbi Szövetség, Túri Pál elnök úr a jelenlétében. Megállt, parancsolt a játékvezető, hogy előre paszt követően a felek egy kis kakaskodás után vonulnak vissza saját térfelükre. Tehát akkor még egyszer 16 órakor itt a aulából kijáró lépcsősor előtt lesz a díjátadó, az U16 lány, U16 fiú, U18 lány, U18 fiú, felnőtt női, felnőtt férfi 15-ös, valamint az év edzője, év játékvezetője és az év önkéntesei díjazottjainak. Kérem szépen majd fáradjanak közelebb oda a lelátónak azon pontjára. A megbékélés után tehát jöhet újra játékba a labda, zárt tolongás. Visszafújta a játékvezető büntetőre a pálya közepétől, tudták a szegediek gyorsan megjátszva indítani ezt a támadást, és úgy néz ki, hogy szabad labdából sikerült is egy turnovert szerezni a Nagykörösnek. És most Pintér Imre alig bírják megállítani. Előbb Imre, most aztán Béla az, aki keményen harcolt, de szabálytalannak ítélte a játékvezető, a labdatartásért elvette a labdát, és ismét a Szeged próbálkozhat itt a mérkőzés hajrájába fordulva. Egyelőre 28-17, azaz 9 pontos előnyben a Nagykőrös. Lássuk, hogy van-e még erő a Szegedben.
A nagykőrös mindenhova odaér, és a szélső támadást is megállította, még a Szegednek a követői nem érték időbe oda, ezért elvesztették ezt a labdát, úgyhogy megmenekült ebből a támadásból a nagykőrös, és újra a félpályáig jön előre. Bedobás követi tehát. Hajrá fiúk, ami még bennetek van, adjátok ki. Egy kis játékvezetői konzultáció. A büntetőrúgást nem engedte gyorsan megjátszani a Szegednek, mert a partjelző és a főjátékvezető megbeszéli, hogy mit is látott. Az utolsó 5 percre fordulnak a csapatok, tehát tényleg, aki még pontot szeretne elérni, annak most muszáj lesz. Rögbi egy nagyon szabálykövető sportág, és hogyha valaki önbíráskodik, vagy valamilyen szándékos szabálytalansággal kárt tesz a játékosának, ellenfelének, vagy a játék mozdulatának, azért szigorúan bán vele a játékvezető, kiállításra sorsára jutott a 3-as számú játékos. Így megfordult a játékvezető ítélet, és a nagykőrös jön büntetővel középről. Újra támadhat tehát a honfoglalók csapata. Eddig 4 sikeres célt értek el. Ezek eredményezték azt, hogy 20 pontot is szereztek, és mind a 4 jutalomrúgást is berúgták, tehát 28 pontot szereztek, ellenben a Szeged 2 sikeres cél és rúgással plusz egy büntetővel van a 17 ponton. Így próbálkozhatnak ismét. Szenzációs egyéni alakítás. Már sokat szorra tört át Horváth Áron, és ezúttal a
22-esről indulva, 3 emberen áttörve célt ért el, és lehelyezte a labdát a célterületen, úgyhogy az 5 pont az ő neve mellé is beíródik, és mind a csapata mellé is. Ezzel 33 már, amit a honfoglalók gyűjtöttek. Kicsi a bors, de erős, annál erősebb és fürgébb, és akaratosabb, és céltudatosabb minden jellemzője a jó rögbisnek. Ezért sikerült neki ez a célszerzés. Az újrakezdő rúgás nem sikerült, 10 méteren belül maradt, nem ment át a vonalon, ezért az újrakezdés joga átkerült a nagyköröshöz, zárt talongásból indíthatják a támadást. Itt az utolsó perchez fordulva még egy játékos érkezik a pályára. Az utolsó akciók egyike lehet ez a mostani bedobás. Szegednek kell innen a saját harmadával átvinni a labdát az ellenfél célterületére, hogy még sikerek és pontot tehessen föl a végeredményes táblához. Lássuk, hogy sikerül-e nekik. A játékvezető elvette a labdát a nagyköröstől, és az újraindítás jogát átadja a Szegednek. Egy zárt tolongásból indíthatnak egy utolsó rohamot, hogy kicsit fényesítsenek ezen a 35-17-es álláson, jelenlegi álláson. Van-e még pont a mai mérkőzésben, a bronz döntőben? Kérem szépen, ez nem más, mint a tavalyi bronz döntő leosztása. Éppen akkor az utolsó pillanatban a Szeged állt győzelemre, és végül sikerült is neki a bronzmedált megszerezni. Most viszont úgy néz ki, hogy ezzel a végeredménnyel a honfoglaló jut egyelőre a bronzhoz. Lássuk, hogy még ezt a hátrányt le tudják-e dolgozni a szegediek, bár már nagyon kevés az idő.
Ott a siker. A sarokba éppen, hogy becsúszott Nagymihály Dominik 5 ponttal emelte még a szegedi csapat pontjainak számát. 35-22. A játékvezetők zászlójának emelése sikert jelez, ezzel a végeredmény 35-24. Tehát honfoglalók, Nagykőrös, Szegedi Gorillák 35-24. A bronzmedál Nagykőrösre utazik ma, ők lettek a magyar bajnokság harmadik helyezettjei. Most pedig kérem a díjazottakat, akik az év játékos díjkiosztásban érintettek, hogy jöjjenek közelebb. Amíg a két csapat ünneplik a szurkolók, addig megejtjük az év játékosa díj kiosztót.